Sziasztok, én Dazis vagyok és ebben a videóban azt fogom elmondani, hogy Chani Channel hogyan szerez nézettséget XD. Chani Channel minden videója elején vagy végén azt szokta kérni a nézőitől, hogy írjanak kommentet valamilyen aktuális dologgal kapcsolatban. Csinálni. Amíg én megcsinálom ezt a kísérletet, addig találgassátok kommentbe, hogy én hány éves vagyok. Annyit segítek, hogy ővel kezdődik. És kommentbe mondjátok meg, hogy ti mit kértek a Jézuskától karácsonyra. Gondolkoztatok már azon, hogy minek jobb lenni? Felnőttnek vagy gyereknek? Ha igen, akkor írjátok meg kommentbe, hogy minek jó. Ha nem, akkor gondolkozzatok rajta. És utána írjátok meg kommentbe. Nagyon fájt a hasam. Drukkoljatok nekem, írjátok meg kommentbe, ha szeretnétek, hogy meggyógyuljak. Kicsit szánalmasnak tartom, hogy minden videóra kitalálnak valami bullshit fasságot csak hogy jöjjenek a kommentek, ezáltal a nézettség. Mivel egy videón minél több komment van, annál jobban ajánlja a YouTube a videót a felhasználóknak, azok meg persze, hogy rákattintanak egy 5 évesre. Sajnos a kommentelők úgy tesznek, mintha ennek lenne létjogosultsága és szarrá kommentelik a videót. Volt, hogy egy videójára 2000 komment jött, azoknak is 90% a videóban feltett kérdésre a válaszuk. Ennyit akartam mondani, lehet, hogy nem igazak az állításaim és nincs hátsó szándékuk, írjátok le, hogy nektek erről mi a véleményetek. Sziasztok!